Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Mennyire vagytok elégedettek a jelenlegi világunkkal? Az emberek még megpróbálják ugyanazt a világot élni, mint azt az életet élni, mint amit eddig éltek. Nem tudom, figyeltétek-e? Tehát, hogy teljes egészében próbálnak úgy élni, ahogy eddig éltek. Pedig a pénzük kevesebbet ér. És megpróbálnak ugyanúgy költeni, mint eddig. Jöttünk haza az M7-esen, pénteken este, és szemből rengetegen jöttek, mind a két sáv telített volt, ugye a Balaton felé. Tehát azt láttam, hogy továbbra is ugye lemingeznek az emberek. Egyszer hallottam, hogy Amerikában van egy ilyen kis rágcsáló, amelyik így tömegesen egyszer csak elindulnak egyik irányba, még sosem, a tudósok nem jöttek rá, hogy mi alapján indulnak el, egyik elindul, és akkor az összes megy utána, és akkor utána hát össze-vissza, oda-vissza járkálnak, nem tudják, hogy miért. Tehát a lemingeznek pénteken, elindulnak, vagy szombat délelőtt, de szombat délelőtt is sokan mennek egyébként, ugye megfigyeltük most, mikor arra jártunk, és utána meg vasárnap meg lemingeznek visszafelé az emberek. Tehát az azt jelenti, hogy gyakorlatilag valakik ezt elkezdték valamikor. Tehát ugye például ugye vannak telkesek, és egyszer nagymamám vett egy telket. Jó, annyiból jó volt, hogy végül is abból lettem én elindítva, abból a telekből. Tehát befektetésnek lettem, de hát dolgozni kellett vele. Hát és akkor ugye voltak, akik vettek annak idején itt-ott, amott hétvégi telket, vagy Balatonnál, vagy Velencei tónál nyaralót, stb. Vagy olyan telket, ahol lehetett nyaralni. Nekünk soha eszünkbe nem jutott ez. Soha. Tehát, hogy állandó jelleggel az ember menjen és csináljon ilyen dolgokat, érted, mondjuk egy hétvégi telkeken túrja a földet, tudom én, mondjuk a nyaralóban meg pedig mindig menjen ugyanoda, ez életünkben nem jutott eszünkbe, illetve hát eszünkbe jutott, mert más csinálta, de azt mondtam, hogy én ilyet sose fogok csinálni. Még akkor se csinálnám, hogyha nem lenne családi házunk. Tehát ha nem mondjuk egy lakásba laknánk, akkor se csinálnám. Tehát hogyha ugye megveszik az embereknek, emberek mondjuk befektetésnek, de mennyit dolgoznak vele, hogy azt annak mondjuk az értéke megmaradjon. Hát mennyit kell abban dolgozni? Tehát ugye az emberek nem nagyon gondolnak arra, hogy mondjuk az ingatlan az általában azért emelkedik, mert hát inkább azt mondanám, hogy az ingatlan értéke az, ha megtartják az értékét és nem növelik az értékét, akkor én azt mondanám, hogy az ingatlan értéke a stabil, tehát mitől nőne? Tehát akkor nő az ingatlan piac, vagy bármilyen piac, akkor drágulnak a dolgok, hogyha megnő a kereslet. De ha nincs kereslet, akkor mi van? Tehát hogyha a kereslet visszaesik, mert a fizetőképes kereslet az csökken, akkor az emberek mit csinálnak? Akkor rossz befektetés volt. Tehát egy ingatlan, ha állagmegóvást csinál az ember, és az értéke nem csökken, a valós értéke nem csökken, de nem is növelik az értékét, mit tudom én, bővítéssel, vagy felújítással, vagy stb., csak fenntartják az értékét, akkor egy ingatlan elvileg nem lehet drágább, érted? Tehát ez nem jó befektetés. Ha valaki azt gondolja, hogy egy ingatlan
olyan, ami saját, akkor jó befektetés, ha kiadott bérbe, érted? De hát mondjuk valaki megtartja hétvégi gyaralónak, érted? Vagy ez nem jó befektetés. Tehát akkor jó befektetés egy ingatlan, hogyha mondjuk megveszed, tudom én mondjuk szántóföldnek, aztán végül építési telek lesz belőle, érted? Na akkor jó, ilyet csináltunk egyébként, még annak idején nyugdíjpénztári időszakban a nyugdíjpénztári tagok javára, mint nyugdíjpénztár elnök csináltunk ilyeneket, de a legtöbb ember nem így vásárol ingatlant, érted? Hanem annak nem lesz változó a besorolása. Most gondoljátok végig, hogy ezáltal, hogy annak idején a nyugdíjpénztári tagoknak csináltam egy csomó pénzt azzal, hogy a besorolása megváltozott, de tudtam, hogy meg fog változni egyébként. Tehát tehát sugásra vásároltam azokat 30 valahány telket, építési telket, ami még akkor nem építési telek volt, és pár év alatt meg négyszereztük az ingatlan értékét, így van. Tehát így akkor az működik, de hogyha az ember csak használatra vesz valami ingatlant, az veszteséges. Miért? Mert ha használatra veszi az ingatlant, azért veszteséges, mert hát munka van vele, érted? Tehát dolgozol vele, és gyakorlatilag az ingatlan értéke nem emelkedik, érted? Tehát az, hogy egy ingatlannak az értéke megmaradjon, azért folyamatosan gondozni kell az ingatlant, mert különben az értéke csökken, és az emberek azt hiszik, hogy az ingatlan az jó befektetés. Tehát az a jó befektetés, amivel nem kell dolgozni. Érted? Tehát az a jó, még egyszer mondom, az a jó befektetés, amivel nem kell dolgoznod. Amivel dolgoznod kell, az nem befektetés, hanem munka. Érted? Tehát az munka. Tehát az emberek rosszul értelmezik a munkát, rosszul értelmezik a befektetést. Tehát ugye azért tudtam például abból a telekből elindulni, mert nagymamám is úgy vette, hogy egy bekerítetlen sima olyan telek volt, aminek az értéke akkor, mikor vette, kicsi volt. Most azon a telken, ugye Soroksáron, illetve nem Soroksár, Dunaharasztin, ott rendes városrész van, érted? Akkor még nem volt városrész, akkor még üdülők lehettek azon a részen, érted? Most már ott rendes, beépített rész van. Szóval a lényeg az, hogy az emberek rosszul gondolkodnak, és pedig most ebben a világban jól kellene gondolkodni, mert arra lehet számítani, hogy a vásárlóerő az csökkenni fog, méghozzá fokozatosan fog csökkenni, tehát egyre nagyobb mértékben fog csökkenni a vásárlóerő. Tehát hogyha az ember olyan dolgokat vásárolt, ami és befektetés céllal, és majd azt gondolja, hogy abból majd él, és mert eladja, akkor tévedésben él. Tévedésben él, mert a vásárló érték az csökkenni fog. Tehát ez minden tekintetben ki fog hatni, de az jó hír is, hogyha a vásárló erő csökken, mert akkor csökkenni fog az infláció. Tehát hogyha nagy a vásárló erő, akkor lehet emelni az árakat, mert az emberek megfizetik, mert van pénzük. De ha nincs pénzük, akkor csökkenteni kell az árakat, és akkor az infláció csökkenni fog. Mert az árak csökkennek, ezért csökken az infláció. Tehát abból a szempontból jó lesz, hogy az inflációt lehúzza a vásárló erő csökkenése, csak az embereknek ez baromira nem jó, mert ugye úgy játszanak a pénzzel, csak hogy tisztában legyetek ezzel, hogy csinálnak egy inflációt, tehát hagyják, hogy az emberek vásároljanak, ha az emberek vásárolnak, akkor
ugye megnő a vásárlóérték, ezáltal meg lehet emelni az árakat, megemelkednek az árak, akkor utána ugye nem tudnak már vásárolni az emberek, mert elszegényednek, tehát ahhoz képest ugye kevesebb lesz a pénzük, mint, pénzüknek az értéke, mint amennyi ugye előtte volt, és akkor utána lehet játszani azzal, hogy ugye mikor lecsökken a vásárlóérték, akkor kénytelenek a kereskedők kevesebbért adni a termékeket, mert a kutya se veszi meg, és ezáltal nincs nekik elég hasznuk, érted? És akkor így ebben így játszanak. De ugye ez a játék, ez eddig is csinálták, csak most ugye ennek a játéknak van egy olyan hatása is, hogy az állam eddig a világon, sok helyen, Magyarországon kimondottan nagyon sok mindent támogatott. Tehát például, ha visszaemlékszel, milyen mértékben támogatta a munkanélküliséget, a munkanélküli segéllyel természetesen, az egészséget, milyen mértékben finanszírozta. Tehát azért mondom, hogy vissza kell emlékezni, mert nem az elmúlt pár évről beszélek. Jó, tehát milyen mértékben támogatta az iskolát, oké, milyen mértékben támogatta a nyugdíjakat a fizetéshez képest. Azért a fizetéshez képest 67%-os nyugdíj az elég magas. Tehát én nem egy-két olyan embert ismertem, aki magasabb nyugdíjjal ment el nyugdíjba, mint amennyi előtte a fizetése volt, érted? Tehát volt olyan időszak, mit tudom én, ezelőtt egy 10 évvel, 10 akárhány évvel, amikor el lehetett menni olyan mérték, olyan nyugdíjjal, érted, mint ami magasabb volt, mint a fizetése. Tehát ha ezt megnézzük, ez mind állami támogatás, érted? Tehát, de az állam ugye miből tudja támogatni ezeket a dolgokat? Hát két dologból, ugye a bevételekből, az állami bevételekből, ami elsősorban ugye az adók, és másodszorban, illetve harmadsorban, persze az államnak vannak-e az adókon kívül egyéb bevétele is, de harmadsorban pedig hitelből. És ha hitelből támogatják az állampolgárokat, hitelből finanszírozzák, tehát az állam hitelt vesz föl, akkor azt vissza is kell fizetni, és az azt jelenti, hogy a jelenben, ha hitelt vesz föl az állam, akkor ez a lakosság számára életszínvonal növekedést jelent. De amikor a hitelt vissza kell fizetni, az életszínvonal csökkenést fog jelenteni a lakosság számára. Nem tudom, elég világos ez. Ez ugyanolyan, mint mikor te fölveszel hitelt, akkor megnövekedik az életszínvonalad, mert a hitelből vásárolhatsz ezt, azt, amazt, érted? De amikor a hitelt elkezded visszafizetni, akkor az életszínvonalad csökken, mert az egy kiadás, az egy megnöveked, tehát megnöveli a kiadásaidat, és ezáltal életszínvonal csökkentő tényező. Tehát az emberek ezt nem gondolják át, hogy a hitel visszafizetés az egy hosszú távú életszínvonal csökkenés. Amikor hitelt vesznek föl, akkor egyszerre adják azt a nagy összeget, érted? És ez jócskán megemeli a család, vagy a családok, vagy az egész ország életszínvonalát, de amikor a hitelt hosszú távon vissza kell fizetni, akkor ez egy tartós életszínvonal csökkenést jelent a lakosok számára, ha ők a hitelfelvevők, de ugyanígy az országok számára is, ha az országok a hitelfelvevők. Márpedig nagyon úgy néz ki, hogy az országok ezek egy-két évtizeden keresztül, vagy két-három évtizeden keresztül szépen annyi hitelt vettek föl, hogy ezáltal megnövelték a lakosság életszínvonalát, tehát ami kicsiben, az nagyban, tehát ugyanúgy működik a hitel és az életszínvonal hatása egymásra, mint a családoknál, ugyanúgy működik az országoknál is, és amikor ezeket a hiteleket kamatos kamattal vissza kell fizetni természetesen, akkor nyilván
az ország számára, a lakosság számára ez egy életszínvonal csökkenést eredményez. Hogy? Úgy, hogy az állam kénytelen a lakosságtól többet elvonni. Érted? Tehát ugye ott tartottam, hogy, ugyanúgy működik nagyban a, az országok esetében, mint a családok esetében, és az azt jelenti, hogy, ugye egy vállalkozás, ha tehát az állam ugye úgy törleszti a részleteket, a hiteltörlesztéseket, hogy megemeli a lakosságnak az adóbefizetéseit, illetve a vállalkozások adóbefizetéseit. A vállalkozások adó és a lakosság, mondjuk az alkalmazottak adóbevételeit megemeli, mondjuk a személy jövedelemadót, vagy bármi mást, amit a munkáltató fizet az állam felé, akkor a munkaadónak ugye többletkiadásai történik, illetve ugye ha a vállalkozásoknak is megemelik az adóját, akkor a vállalkozásoknak is többletkiadásai lesznek, és ez beépíti a szolgáltatásába, vagy beépíti a szolgáltatásaiba, vagy a termékbe, vagy a termékeibe, a árába beépíti természetesen, és akkor azt jelenti, hogy az emberek drágában fogják venni a termékeket. Na most, ha megdrágulnak a termékek, mert kénytelen egy vállalkozás megemelni az árakat, akkor ez infláció növelő. Ha a termékárak csökkennek valamilyen oknál fogva, ugye az infláció csökkentő. Nyilván most átlagról van szó, hogy a termékek és a szolgáltatások átlagára. Szóval lényeg az, hogy, most egy olyan világban vagyunk, világot éltek meg, ahol, mondom olyan 10-20-30 éven keresztül a fejlett országokban hitelből történt az életszínvonal növekedés, növelés, és most ennek kezdődött a böjtje. Oké, és ezt a böjtjét, hát ugye a hitelek visszafizetése az hosszabb, jóval hosszabb időszak, mint a hitel felvétel. Ugye a hitelfelvétel az, egy, felveszel egy hitel összeget, azt megkapod elég hamar, és utána költheted azt a pénzt, de utána lehet, hogy évekig, évtizedekig fizeted vissza. Tehát itt most az emberek számíthatnak arra, hogy, hogyha ugye most elfelejtjük azt a dolgot, amit ugye én a jövővel jósolok, jó? Akkor is az emberek számíthatnak arra, hogy évtizedeken keresztül egy, a fejlett országokban egy jóval alacsonyabb életszínvonal lesz, mint ami eddig volt. Egyébként az életszínvonal szempontjából az aranykor az a 70-es, 80-as évek voltak, tehát 70-es évek második fele, 80-as évek mondjuk úgy teljes egészében, talán még a 90-es évek eleje, de az már nem olyan, mert már a 90-es évek elején már megnövekedett a kiadása a lakosságnak nyugaton, és a nyugati lakosság elérte azt a helyzetet, hogy már a nőknek is a 90-es évektől el kellett menniük dolgozni, mert a 70-es, 80-as években, 60-as, 70-es, 80-as években a nők nagy része nem dolgozott nyugaton. Itt a keleten igen, de nyugaton nem. Mert egy fizetésből, a férfi fizetéséből meg lehetett élni. Oké? Tehát lényeg az, hogy ha az emberek nem ismerik azokat a helyzeteket, ami itt a világunkban van, és nem veszik figyelembe, hogy mi lesz a jövőben, és nem készülnek fel valamilyen szinten a jövőre az emberek, akkor a jövőben nagyon nagy bajban lesznek. És ez a jövő, ez nem távoli jövő, de hogy félreértsétek. Tehát én ezekről a dolgokról azt mondja, hogy 95 óta beszélek.
az, ami most van, amihez most eljutottunk, 95-től beszélek erről, hogy ez be fog következni, ez a helyzet. És az hány éve akkor? 28 éve. 28 éve beszélek erről, érted, hogy be fog következni egy ilyen helyzet. Ez a helyzet, ez azt jelenti, hogy amiben vagyunk, hogy mondom, az emberek számíthatnak arra, én most az átlag emberekről beszélek, már pedig az átlag emberek vannak nagyon nagy többségben ugye az országokban, az átlag emberek számolhatnak arra, hogy túl vagyunk a maximális életszínvonalon, mondom a 90-es évek elejétől az életszínvonal csökken, szó szerint csökken, és ugye ez a csökkenés, hogyha ha megfordítjuk és mondjuk egy grafikonon ábrázoljuk a csökkenést, akkor azt látnánk, hogy gyorsul, tehát ez az életszínvonal csökkenés, ez gyorsul, tehát exponenciálisan nő. Ezt nem kell elhinni nekem, ezt meg fogjátok tapasztalni a saját bőrötökön, jó? És itt ugye én a 90-es években már tanultam azt, hogy egy nehezülő világban, tehát már akkor tanultam azt, hogy nehezülő világ a 90-es években, tehát már akkor, amikor tanultam ezekről, hát nyilván azért tanítottam erről utána, mert tanultam ezekről, hogy egy nehezülő világot kezdtünk a 90-es évek második feléptől, és de mondom, ez a nehezülés, ez még nem volt látható sokáig, mert ugye az exponenciális az nem ezt jelenti, hanem az exponenciális azt jelenti, hogy egy nagyon picit látni, és akkor így hirtelen belendül, érted? És ez a hirtelen belendülés, ez nem most kezdődött, hogy már nem 2008-tól, ha megnézitek, és de az azt jelenti, hogy a tovább lendülés az ugye 2019 év végétől kezdődött el, tehát még nagyobb mértékben, tehát ezt, ha valaki arra számít, hogy visszarendeződés lesz, akkor nem érti a működést, akkor nem érti, hogy működik ez, tehát nem tud visszarendeződés lenni, mert az országok, ha nem hiszi bárki, nézzen utána, bárhol egy csomó információ van arról az interneten, hogy az országok milyen mértékben vannak eladósodva, tehát hogy hány milliárd, akár ezer milliárdok dollárokkal vannak országok eladósodva, tehát nekünk azt mondják, hogy mi már adóssággal jöttünk, váltottunk rendszert, igen, 90-es években már más országoknak is volt adóssága, de tudjátok mennyivel váltottuk a rendszert? 16 millió dollár adósságunk volt össz, víz, tokkal, vonóval a rendszerváltáskor, 16 milliárd. Most ahhoz képest megnézitek, szerintem pár ezer milliárd dollár az adósság a Magyarországnak. Oké? Okay? Na most ez, és ugye azt mondják, tehát arra vezítik vissza az egész adósságot itt Magyarországon, hogy mennyire el voltunk adósodva a rendszerváltáskor már. Tehát ha megnézzük a dollár, akkor és a forint árfolyamot, hát töredéke volt a mostani árfolyamnak, érted? Tehát akkor a márka volt valami 17 forint, valahogy így,
vagy 20-20 forint. Érted? A dollár is körül, úgy körül volt, érted? Most ahhoz képest megnézed, meg lehet nézni, hogy akkor mennyi volt a dollár vagy a márka, érted? Tehát a dollárt kell megnézni nyilván, mert dollárban van az adósság számolva. És most gondold végig úgy, hogy van csak nem 400 forintos dollár, érted? És így van sokszoros annak az adósságnak. Érted? Nagyon sokszorosa, ami volt a rendszerváltáshoz képest. Világos ez? Tehát ez most úgy néztek, minthogyha ez nem lenne fontos. Érted? Csak ez az egy dolog a te életedre hatással van, ha nem tudod azt elérni, hogy nagyobb mértékben, jóval nagyobb mértékben növekedjen a havi jövedelmed, mint amekkora az infláció. Érted? Tehát ha neked a jövedelmed nem növekszik jóval nagyobb mértékben, mint az infláció, akkor neked, akkor te nagyon nagy bajba leszel. Érted? Tehát nem kellene olyan, valahogy olyan közömbösen nézni erre a dologra. És nem is aggódni kell ezzel kapcsolatban, hanem megoldást kell erre a dologra csinálnod. Érted? És ha lehet, hogy neked nincs megoldásod, de nekünk van megoldásunk az embereknek. Érted? Azoknak az embereknek, akik velünk egy közösségben vannak. Azoknak van megoldásunk. De nyilván ez a megoldás nem úgy működik, hogy automatikusan majd jobb lesz neked, nem. Tehát hogy tanultam én ezt a 90-es években? Azt tanították nekem, hogy egy nehezülő világban többet és jobban kell dolgozni. Érted? Most az azt jelenti, hogy többet és jobbat, jobban. Lehet, hogyha jobban dolgozol, akkor az egyben több is, érted? Vagy jobb dolgot csinálsz, akkor az egyben több is. Mert ha többet dolgozol, akkor az már eleve többnek kell lenni. De ezzel szemben az emberek nem többet akarnak a jelenlegi világunkban dolgozni, hanem jóval kevesebbet. Tehát egy furcsa helyzet van, egy teljesen furcsa helyzet, hogy egy nehezülő világunk van, ahol többet és jobban kellene dolgozni, ezzel szemben az emberek nem akarnak többet és jobban dolgozni. Nem fura? Tehát ennek mi lesz a következménye, hogy az emberek nem akarnak többet és jobban dolgozni? Hát életszínvonal csökkenés, érted? Tehát mondom, 90-es években tanították nekem, hogy egy nehezülő világban jobban és többet kell dolgozni. Érted? Többet és jobban. Ezzel szemben az emberek ugyanúgy élnek, mint mikor jó volt a gazdasági helyzet, jó volt az életszínvonal. Érted? Jók voltak az árak. Tehát számomra ez olyan, mint nekem azt tanították annak idején, hogyha az embernek látnia kellene valamit, és ő nem hajlandó arra a dologra ránézni, nem hajlandó arra azt a dolgot nézni, érted? Nem hajlandó azzal a dologgal foglalkozni, amivel neki foglalkozni kellene, érted? Akkor ezt úgy hívják, hogy az elmebetegség kezdete. Ezt így tanították nekem annak idején. Érted? Én csak azt mondom, amit tanítottak, mert ez igaz. Tehát közömbösen szemlélni azt, hogy van egy nehezülő gazdasági környezet, érted?
ahol az emberek nehezebben boldogulnak, ez az elmebetegség kezdete. Érted? Tehát mondhatjuk azt, hogy ez olyan, mint a demencia, tudod? Mikor a demens nem foglalkozik azzal, mert nincs hozzá már gondja, hogy mi van körülötte, érted? És ami van körülötte, az nem foglalkoztatja, hanem egy ilyen képzelt világban érzi magát. Tehát mintha most az emberek ilyen demens üzembe kezdtek volna lépni, érted? Szó szerint. Na most régen, ha megnézzük, az embereknek nem volt ilyen működés, ez a demens működés, hanem hogyha nehezült a világ, akkor többet dolgoztak. Érted? Akkor fogták, és mit tudom én, nem három tehenet tartott akkor, hanem ötöt. Érted? Csak most mondok példát. Tehát ha nehezült a világ, akkor elkezdtek többet dolgozni. Most nehezül a világ, és az emberek kevesebbet akarnak dolgozni. Röhely, érted? Röhely. Tehát gondold végig, ez mi, ha nem elmebetegség, érted? Tehát mondom, régen úgy oldották meg, hogy fogták és többet dolgoztak, ha itt nehezült a világ. Tényleg így volt, ha nem hiszed, nézd meg a történelembe. Most nehezül a világ, és az emberek kevesebbet akarnak dolgozni. Hihetetlen, érted? Hihetetlen. Tehát ha enyhén fogalmazok, akkor azt mondom, hogy abszolút butaság. Hát ez az abszolút butaság. Tehát az embernek, mikor egy nehezülő világ van, akkor meg kell ragadni azokat a dolgokat, amivel plusz pénzt tud keresni. Érted? Tehát plusz pénzt tud keresni. És ha az a dolog, mondjuk egy olyan dolog, amivel későbbiekben esetleg nem csak plusz pénzt tud keresni, hanem akár fő tevékenység is lehet, hát akkor az meg külön érték. Tehát magamról egy-két gondolatot, 87-ben kezdtem el emberekkel foglalkozni, 91-től van saját szervezésű csapatom, 93-tól tanítok, vezetek embereket, 4 piacvezetői pozíciót értünk el a vezetésem alatt, 93-tól, és mit akartam mondani, majd mindjárt mondom. Tehát lényeg az, hogy ja igen, azt akartam mondani, hogy 2010-től foglalkozunk emberek fejlesztésével. 2010-től. Úgy kezdtük az emberek fejlesztését, hogy személyiségfejlődés, az volt a szolgáltatás. Utána coachképzés, oké? Ezek mind megmaradtak, a személyiségfejlődés is. A coachképzés is, ez mind megmaradt. De itt a D-nél megállunk, jó? És elkezdem mutatni. De ugye azt látjuk, hogy elérkeztünk abba az időszakba, ahol látni, hogy van egy nehezülés, látni, hogy az emberek nem akarnak annyit dolgozni, egyre kevesebbet akarnak dolgozni, és látni, hogy van egy általános elbutulás a világunkban.
És ha ez az elmutulás, ez folytatódik rendszeresen, akkor hova jut a világunk? Milyen világban akarsz élni? Egy olyan világban, ahol az emberek szegények, te is, és elbutultak. Ugye minél butább, tehát tudatlanabb egy ember, annál képesebb a helytelen cselekvésre. Tehát annál nem képesebb a helyes cselekvésre. Aminek a következménye, ha gondold végig, amennyiszor az életedben helytelenül cselekedtél, annak a következménye az életedben mindig úgy jelentkezett, hogy rosszabb életed lett. Aztán utána lehet, hogy sikerült valamit tenned az életedben, hogy újból jobb életed legyen, de a rosszabb élet az nem csak anyagi szempontból számít rosszabb életnek, hanem például, hogyha rosszabb hangulatú vagy, az is egy rosszabb élet, nem? Rosszabb kedvű vagy, az is egy rosszabb élet, nem? Tehát gondold végig, ha okozol magadnak egy problémát, egy helytelen cselekvés következtében, akkor rosszabbul, az, rosszabb életed azért lesz minimum, mert rosszabbul érzed magad. Tehát mikor az ember találkozik egy saját személyes problémával, ami lehet betegség, baleset, családi probléma vagy anyagi probléma, akkor az ember rosszabb életet él, mert rosszabbul érzi magát. Tehát lehet, hogy például valakinek mondjuk van párkapcsolati gondja, éppen anyagi gondja nincsen, de akkor is rosszabbul érzi magát, mert párkapcsolati gondja van. Érted? Tehát mindig helytelen cselekvésből keletkeznek a rosszabb élethelyzetek és a rosszabb élet. Na most, ha az ember elég eszes lenne arra, ahhoz, hogy meg tudja oldani azt a tudása révén, hogy ne romoljon, hanem javuljon az élete, akkor ilyen helyzet nem állna fenn, hogy a tudatlansága miatt helytelen cselekvést végez, és a helytelen cselekvésnek pedig probléma a következménye. És a problémának meg az a következménye, hogy rosszabbul él. Hát gondold végig, minden szempontot figyelembe véve, az életed melyik része volt a legjobb? Lehet, te azt mondtad, hogy a gyerekkor, de a gyerekkorban nem te hoztad a döntéseket. Ja, azért volt könnyű. Tehát nem kellett. Tehát azért volt könnyű, mert nem kellett döntést hozni, és azért volt könnyű, mert nem kellett felelősséget vállalni. Én nekem nagyon jó gyerekkorom volt, de én a felnőtt kort jobban szerettem sokkal. És én alig vártam, hogy felnőtt legyek. Tudod miért? Mert én gyerekként nem azt csinálhattam, amit én akarok, hanem meghatározták nekem a szüleim, hogy én mit tehetek, és mit nem. Érted? Például többek közt kötelező módon iskolába kellett reállnom, amit én rüheltem. Érted? Tehát azért vártam a felnőttkor, hogy szabad legyek. Azért vártam a felnőttkort, hogy én hozzam meg a döntéseimet. Érted? Azért vártam a felnőttkort,
hogy az életemért én vállaljak felelősséget. Érted? Tehát, hogyha én valamit elrontok, az az én felelősségem legyen, és nem másé. Érted? Ha valamit viszont eredményesen megteszek, az az én sikerem legyen, és nem másé. Érted? Mert mit csinálnak a szülők? Gondold végig. A szülők azt csinálják, mikor te kisgyerek voltál. Amikor te valami eredményt hoztál létre, a szülő még jobban örült neki, mint te. Gondold végig. Tehát gyakorlatilag a te eredményed az az ő eredménye volt, és akkor tudta azt mondani, az én fiam, vagy az én lányom, érted? Nem emlékszel ilyenre? Hát én emlékszek ilyenre. Ha más nem, akkor ugye úgy emlékezhetsz, hogy mástól láthattál ilyet. Nem? Hogy mondták azt, hogy hú, de büszke vagyok a gyerekemre. És akkor mondta a férfi, az apa, hát hogy én csináltam, tudod. Mármint a gyereket. A nő meg mit mondott? Hát az én szültem. Én szültem? Mert ott kezdődött, hogy én szültem. Oké? Tehát ha megnézed, gyerekkorban a gyerek eredménye az legalább annyira a szülő eredménye. Na most, felnőttként ez viszont már nem így volt. Megmondom őszintén, a szüleimet nem érdekelte az én eredményeim. Nem, felnőttként. Nem foglalkoztak vele. Kicsit se. Még az sem érdekelte őket, hogy mit csinálok, érted? Milyen tevékenységben veszek részt. Tehát ilyen, hogy piacvezető, vagy ilyesmi. Lefütyülték az egészet, érted? Tehát nekem ez nem volt bántó, megmondom miért. Mert én elértem az eredményt, és annak örültem. És ennyi, nekem ez elég volt. Érted? Nem kellett nekem az, hogy szüleim is örüljenek neki. Mert nem vagyok gyerek. Nem tudom, világos, és nem voltam akkor se gyerek. Tehát egy gyereknek nagyon fontos, hogy a szülei büszkék legyenek rá, érted? Felnőttként engem egyáltalán nem viselt meg az, vagy lombozott le, hogy a szüleimet nem érdekelte, hogy eredményes vagyok vagy sem. De gondoljátok végig. Nekik abba, hogy eredményeket hoztam létre, már semmi részük nem volt. Érted? Semmi. Gyerekként, hogyha a gyerek eredményes, akkor abban van a szülőnek része. Világos ez? Tehát mit tudom én mondjuk? Mondjuk jó futó lesz, és megnyer valami futást, érted? Akkor azt mondja, de én irattam be. Világos ez? És én engedtem, hogy járjon. Én támogattam, hogy járjon. Én támogattam abba, hogy ilyen jó futó legyen. Érted? De a szüleidnek a te jelenlegi sikeredhez mi köze van? Ennyi se. Érted? Legalábbis nekem az én szüleimnek ennyi köze se volt. Érted? Ahhoz. Ezáltal nekem ebben nem volt semmi gondom, érted? Tehát ezt most csak azért mondom, mert én fel akartam nőni, és én felnőtt akartam lenni azért, hogy én szabad lehessek, és a saját sikereimet éljem meg. A szüleimtől függetlenül. Érted? Te még lehet, hogy felnőttként is arra vágysz, hogy a szüleidnek legyél a büszkesége? Hát akkor te még mindig gyerek vagy.
Oké? Akkor még a gondolkodásod, lehet, hogy a tested az felnőtt, érted? De a gondolkodásod az még nagyon gyerek. Picit se érdekelt, hogy mennyire foglalkoznak, vagy nem foglalkoznak azzal, hogy mit csinálok, mit értem el. Mert egyáltalán nem foglalkoztak vele. Nincs szükséged neked sikerélményekre? Hát ott kezdődik, ha az önbizalmat szeretnél, akkor sikerélményekre van szükséged. Minél kevesebb sikerélményt érsz el az életedben, annál kevesebb önbizalmad lesz. És hogy jön létre a sikerélmény? Nem úgy, az nem sikerélmény, hogy megveregeted a saját váradat, és azt mondod, milyen fasz a gyerek vagyok. Tudod, mi a sikerélmény? Mikor mások ismernek el. Érted? És minél több ember ismer el téged, annál nagyobb a sikerélmény. Nem azt kell elvárni, hogy a szüleid megdicsérjenek felnőttként. Kit érdekel? Már nem vagy gyerek. Az éges kevés, ha a párod megdicsér. Több a semminél, persze. Egyébként ki fog megdicsérni? A kutyád? A macskád? A csirkék, ha vannak az udvaron, akkor azok? Nem hiszem. Megdicsérni, felnézni rád, gratulálni, csak az emberek tudnak. Egy kutya az nem tud neked gratulálni. Érted? Nem tudja azt mondani, hogy hú, de ügyes voltál. Tehát nem gondolkoztál még ezen? Hogy sikerélményre van szükséged. Ha azt akarod, hogy az önbizalmad, önbecsülésed, önértékelésed rendben legyen, akkor sikerélményre van szükséged. És a sikerélményt az emberektől fogod megkapni. Semmilyen más lénytől nem fogod megkapni. Nem jöttél még erre? És mondom még egyszer, minél több embertől kapsz elismerést, annál nagyobb sikerélményt jelent számodra. És gondold végig, minél több sikerélményt érnél el az életedben, a sikerélményt hozza létre az önbizalmat, önbecsülést, önértékelést. Minél több sikerélményt érnél el, úgy növekedne az önbizalmad. Tök jó, hogy nincs elég önbizalmad, önértékelés. Ne keverd össze az önbizalmat az egóval. Mert két különböző dolog. Tehát neked az úgy jó, hogy nincs elég önbizalmad, önbecsülésed, önértékelésed. Mert mondjuk a szüleidnek se voltak. Testvérednek sincs. Szomszédnak sincs, akkor neked se kellene. Tehát itt létre van hozva egy olyan üzlet, ami olyan szolgáltatásra épül, nem a szolgáltatásunk a cél, nem is az üzlet a cél. Ezek nem célok, ezek eszközök. Milyen szolgáltatásunk van? Tehát eszesebbé kell tenni az embereket, mi azzal foglalkozunk, hogy létrehoztam egy rendszert, ahol eszesebbé tudjuk tenni az embereket. Ezt a rendszert nem most találtam ki, 13 évvel ezelőtt.
Hát ha jó emberek nem tesznek semmit, a rossz eluralkodik a Földön, és ha a jó emberek továbbra sem tesznek semmit, még rosszabb világunk lesz. De nézzük a pozitív részét. Tehát mi teszünk azért, hogy jobb világunk legyen. Hozzásegítjük az embereket ahhoz, hogy eszesebbek legyenek, eljutatjuk az emberekhez az ember és életjobbító coach képzéseket. Rendszeresen tehát tartunk egyedülálló fejlesztő képzéseket. Tehát, hogy fejlődhess. Minden szerdán és vasárnap vannak az élő képzések, hogy fejlődhessenek az emberek egy sokkal jobb világ elérésére. Tehát az eszesebb emberek kevesebb problémát okoznak. Világos ez? Minél eszesebbek, annál kevesebb problémát okoznak. Minél butább egy ember, annál több problémát okoz. Nem tapasztaltad te ezt az életedben? Hogy minél butábbak az emberek, annál több problémát okoznak? Tehát ez tele van eltitkolt tudással azért, hogy az emberek ne eszesedjenek. Egy eszes ember a saját életének az irányítását a saját kezébe tartja. Egy buta embert irányítani kell folyamatosan. Az nem tudja az életét irányítani. Érted? Ez egy óriási különbség. Egy buta embernek mindig meg kell mondani, hogy mit csináljon. Elég tudást adunk az embereknek az élet és az ember működéséről. Így képesekké válnak az élethelyzeteik helyes kezelésére, a problémáik megoldására, illetve megelőzésére, a célok elérésére, továbbá az emberek és az élet jobbítására, a szellem és a lelki fejlődésre. Hozzá segítjük a tanuló partnereinket a tudás által a szeretethez, az egészséghez, az elismeréshez, a szabadsághoz és az elég pénzhez, tehát a boldog életet élhessenek. Ezek következtében az emberek képesekké válnak szeretetben, békében és boldogságban együttműködve élni azért, hogy a Földön létrejöjjön egy korszak. A szeretet korszak. Nagyon érdekes. Most olvastam egy cikket, hogy ez is összevág, hogy a Manóba. A 2035-re. Az Orbán Viktor azt mondta, hogy ő 2034-ig akar kormányozni. Most már olvastam, képzeljétek el. Régebben kevesebb, még 2030 volt meg minden, ez egy friss hír, hogy 2034-ig akar kormányozni. Na, tanulóink lehetőséget kapnak az üzletépítésre is, hogy ajánlják a Nyílt Akadémiánál nálunk tanulást. Tehát van egy szolgáltatásunk, a szolgáltatás, a tudás átadás. Jó? Ez a szolgáltatásunk. És hogyha te itt tanulsz, akkor ajánlhatod, hogy más is tanuljon. És ha ajánlod, akkor nézzük meg, mi történik. A Hunortrade ZRT neve az megjelent ott az elején, azt láthattad. Kínál mindenki számára, aki itt tanul, egy kiváló és egyedülálló üzletet, PPA üzletet. Ez egy láncépítő üzlet, amely révén szabaddá válhatsz. Tehát, hogy válhat az ember szabaddá? Ha mások teljesítményéből is tud rendszeresen részesedni. Tehát, a szabaddá válásnak igazából két feltétele van, illetve három feltétele van. Az azt jelenti, hogy legyen elég pénzed, de olyan pénzed, ahol mások után tudsz részesedni, tehát amikor nem dolgozol, akkor is van jövedelmed, és a harmadik feltétel pedig az, hogy amikor most dolgozol, azért a jövőben is kapjál pénzt. Érted? Kaptál ezáltal, mivel nekünk van csak ilyen üzletünk a bolygón,
és mi foglalkozunk csak az emberek ilyen szintű fejlesztésével, hogy szeretett korszak és aranykor legyen, kaptál egy utolsó esélyt velünk. Tanulás révén megtanulsz ezzel a 10 területtel bánni, önmagad, párod, szülei, gyereked, másokkal, pénzzel, munkáddal, környezeteddel, hatóságokkal, Isteneddel. Ezáltal lelki fejlődésen tudsz keresztül menni, és van a havi 30 órás ember és életjobbító képzésünk, coach képzésünk, amit igénybe vehet személyesen, a helyszínen, vagy élőben, interneten keresztül, tévén vagy rádió, illetve videó vagy hangfelvételről továbbá le is töltheted. A coach képzéseink piaci értéke havonta 200 ezer forint. Amennyiben most kezded el a képzésedet, most olyan akcióban részesülhetsz, ahol nem csak egy nagyon kedvező 19.700 forintos első havi indulási tandíjad lesz, hanem a második hónaptól 12.500 forintra engedjük le a tandíjad árát, ezt kalkuláltuk ki neked, és vállaljuk azt, hogy az akciós, ez a 12.500 forintos akciós tandíjadat fenntartjuk. Tehát nem arról szól a történet, ezt jegyezzétek meg. A jelölteket hoztok, nem arról szól a történet, hogy akar-e valaki tanulni, vagy itt tanulni, vagy sem. Jó? Hanem arról szól, hogy létre kell hozni egy jobb világot, és mivel senki ezzel nem törődik, hogy legyen egy jobb világunk, kivétel mi, ezért a jobb világ létrehozása az tőlünk függ, tehát ezt a jobb világ létrehozását csak velünk lehet megcsinálni. Ilyen egyszerű. Jó? Tehát itt az a kérdés, hogy akarsz-e velünk együttműködve munkálkodni egy jobb világ létrehozásán. Ez a kérdés. Világos ez? Aminek persze vannak feltételei, többek közt az, hogy tanulj, fejlődj. Világos ez? Ilyen egyszerű. Ugye, hogy milyen egy jó üzlet, annak vannak feltételei, de ezt most nem sorolom föl. 20 feltétel van. A mi PPH üzletünk megfelel mind a 20 feltételnek. Tehát mindenkinek lehet saját PPH üzlete, aki hozza a tanulókat. Hogy hogy kell hozni a tanulókat, ki van dolgozva minden. Jó? Ezt meg is mutatom, hogy hol. Ha belépsz a weboldalra és tanuló vagy, akkor férsz hozzá. Van egy olyan, hogy segédlet, letölthető anyagok, nagyítok rajta egy kicsit, és itt van egy olyan, hogy ötös üzletépítési segédanyagok, és akkor itt ezen szépen mennyi végig, itt van ilyen, hogy felmérőlap, és van egy új anyag, felmérőlap tegeződve, jó? Érdeklődéskeltés, üzleti bemutató befejezése és befejező lap, jó? Tehát ezeket tessék elolvasgatni. Ha ezeket megnézed, a dátumát, ezek friss anyagok. Jó? Tehát tessék használni. Nézzük tovább. Jó, tehát lényeg az, ide visszatérve, hogy 2026-ig folyik a vezető kiválasztódása. A vezetők azt jelenti, hogy akik képesek lesznek a jövőben tanítani az embereket. Érted?
2026-ig már nem sok van, pár év, jó? És a tanulók maguk választják ki magukat, hogy ők fognak a jövőben tanítani vagy sem. Tehát nem az tud tanítani, aki azt képzeli magáról, hogy tud tanítani, hanem aki bebizonyította, hogy tud tanítani. Hol bizonyította be? Nem mondjuk történelem tanár volt a középiskolában, érted? Nem. Hanem itt bebizonyította, hogy képes arra, hogy létrehozzon egy csapatot saját magának, és itt a PPH-n belül a szervezetnek természetesen képes erre, és utána képes arra, hogy átadja azokat a tudásokat a csapat tagjaiknak, amit át kell adni. Oké? Ez azt jelenti, hogy 2026-ig sok-sok millió olyan emberre van szükség, aki vezetni fog a jövőben. De azért tudni kellene, hogy a jövőben 2035-től olyan társadalmi forma lesz, ahol az emberek, tehát gondold végig, minél butább egy ember, beszéltem róla, annál jobban irányításra szorul, minél eszesebb egy ember, annál inkább tudja, hogy mit kell tennie, és nem szorul irányításra. Tehát egy olyan társadalmi formában, ahol az emberek eszesek, nem szorulnak irányításra. És akkor mégis hogy tudnak egy irányba haladni? Úgyhogy megbeszélik az egy irányba haladást, és megbeszélik a dolgokat, érted? Tehát az eszes emberek képesek arra, hogy megbeszéljenek dolgokat, és ahhoz tartsák is magukat. Világos ez? Jó? Úgyhogy gondold végig, egy olyan világban élünk, hogy kaptál egy lehetőséget, ha itt tanulsz, ha nem, akkor nem kaptál. Kaptál egy lehetőséget arra, hogy ebben a nehezülő világban emelhessd az életszínvonalad, létrehozhass egy csapatot, taníthasd az embereket, fejleszthesd az embereket. Én nem találkoztam szebb foglalkozással, és jobb foglalkozással, mint az emberek fejlesztésével, illetve annál nem találtam jobbat, érted? Az emberek fejlesztésénél. Pedig életemben elég sok szakmát megismertem, nem úgy, hogy foglalkoztam vele, hanem rálátásom volt. Hát gondoljátok végig, hogy 2004-től 2017-ig, az hány év? 13 éven keresztül. Plusz 87-től 93-ig cégvezetőkkel tárgyaltam. Oké? Több ezer cégvezetővel tárgyaltam ez alatt, az évek alatt. Ezáltal elég sok foglalkozást megismertem. Oké? És nyugodtan állítom, nyugodt szívvel állítom, hogy ennél, amit végzünk, hogy embereket fejlesztünk, nincs jobb foglalkozás. Oké? Nincs. Semmilyen tekintetben nincs jobb. Köszönöm szépen a figyelmeteket, csinálunk 30 perc szünetet, szeretlek benneteket, sziasztok!